Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A három kérdőjeles jóslás február 10-én. Az első kérdés az lenne, hogy mik az ő gondolatai, mik az ő tervei. Ezt most megtekintjük ennél a jóslásnál. Ez a kép szimbolizálja az erőt. Te adsz neki erőt, és ő ezt tudja. Ez egy nagyon szép kép, mert az oroszlán az mutatja ezt a kifele mozgó erőt, viszont a hölgy a háttérben a nőiességet. A ruhája és az a virág mind arra utal, milyen finom lelke van, és ez utal a belső erőre, és ő ebben bízik. Most megtekintjük azt, hogy mit érez, bepillantunk az ő érzelmi világába. Ez a kártya többször is feltűnt így a napokban, bizonyára van most jelentősége. Ő kezébe veszi a dolgokat, tekint egy új irányba. Az a rész, ahova ő tekint, ott két hajó látható. Ezek lehetőségek, tehát van számára több lehetőség is javítani a helyzetén. Ami feltűnik ezen a képen, hogy csupán egy bot van a kezében. Ő kezébe vehetné mind a három botot, de ő ezt nem teszi. És figyeli az eseményeket. Arra vár, hogy ott arról a hajóról valaki felfedezze őt. Az jelenti az ő elvárásait. És mivel ő láthatóvá akarja magát tenni, felemeli a botot. Magasabb, mint a másik kettő. Mellette bal oldalon van a második bot, az utal a ti közelségetekre, vagy arra, hogy te tudnál segíteni neki. De ő ezt nem mondja, meg sem érinti, arra vár, hogy te fedezd fel őt, hogy te adj számára egy ajánlatot. És ő úgy tesz, mintha ez neki nem lenne fontos. Holott szüksége van rád. A háttérben lévő harmadik bot, az lehet egy harmadik személy, vagy a múltja, amit lezár. Ő elfordul ezektől az eseményektől. Most megtekintjük azt, hogy közeledik hozzád. Biztos légy abban, hogy te adsz számára erőt, és neki szüksége van rád, akkor is, ha ő ezt nem mondja. De azért ne kényeztesd el, mert neki is kell tennie valamit azért, hogy ez a párkapcsolat jól működjön. És ezen a harmadik kártyán látható is a szerelem. Ebben bízhatsz. És most megtekintjük a napi kártyát. A halak utalnak pénzre. Neki rendeznie kell az anyagi helyzetét, vagy valamit a munkahelyén. A halak mutatják a belső értékeket is. Te értékes vagy számára. És van egy lelki kapcsolat. Visszatérve a harmadik kártyára, ott az alma kettőtök között. Ennek is van egy szimbolikus jelentése. Itt arról van szó, hogy ez a szerelem gyümölcsöt hoz, ami az anyagiakat illeti, itt lesz növekvés. Erre is utal ez a szimbólum. És ez kettőtök munkája által. Vagy, mert együtt dolgoztok, vagy azért, mert te adsz számára erőt. És ez volt a három kérdőjeles jóslásom. Egy általános jóslás. Viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérjetek tőlem egy személyes jóslást, álnéven, ez egy videófelvétel.
a díjam a jóslásoknál 3500 forint. Ha asztrológiával kiegészítve kéritek, akkor 8500. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!